Üdvözöllek! Az Excel használat kicsit másként második fejezetéhez tartozóan az Excel adatérvényesítés lehetőségét fogom most ismertetni. A feladat, amit megoldunk, arról szól, hogy rögzítünk adatokat egy elképzelt termék értékesítéséről, beírhatjuk a termék nevét, a mennyiséget, a mértékegységet, egységárat, kiszámítjuk az értéket, és megadunk majd egy termékcsoportkódot is. Későbbiekben ezekre az adatokra termék és termékcsoport összesítést szeretnék végezni, tehát fontos, hogy minden egyes sorba ugyanazt az értéket írjam be. Kis mennyiségben ez nem jelenti a nagyon nagy problémát megoldani, de praktikus kihasználni az Excelnek azt a lehetőségét, amivel listából tudok előírt értékeket bevinni, illetve bevitt értékeket a listába le tudok ellenőrizni. Ez a lehetőség a 10-es Excelben az adatok fülön lévő érvényesítés paranccsal aktivizálható. Kiválasztom a lista ellenőrzést, és itt kell megadnom, hogy hol van az az értéktartomány, ami tartalmazza az én lehetséges értékeimet. Most ehhez előtte el kell végeznem azt, hogy feltöltöm a kódtárakat, úgymond. Én előkészítettem egy kódlapunkalapot, ahol címkékkel már felsoroltam a mező nevét, illetve alatta beírtam a lehetséges értékeket, sőt tettem egy ilyen formai jelzést is, hogy lista vége. Az Excelnek erre a tartományra lesz szüksége, ezért ennek adok egy nevet, legyen egyszerűen termékek. A termékcsoportnál értelemszerűen termékcsoport. A mértékegységeknél pedig a változatosság kedvéért mérték egység. Ezeket a listákat le tudom ellenőrizni, hogy jól definiáltam-e, és ha valamit elrontottam volna, akkor a képletek névkezelő funkcióban tudok módosítani a beállításokon, tehát a termékcsoportot a C2-C3 tartományban van, az nekem most pont jó. Mindenesetre, hogy ki tudom törölni, át tudom írni, illetve újakat is fel tudok venni. Tehát létrehoztam ezeket a csoportokat, és akkor valóban elvégzem az érvényesítés hivatkozást. Kiválasztom a listát, és megadom a magának a tartománynak a nevét. Megjelenik egy fülecske, ami azt jelenti, hogy ebből a mintából, amit a tartomány tartalmaz, kattintással tudom kiválasztani a lehetséges értéket. Be is gépelhetem. Ha jól gépeltem, nem történik semmi. Ha elgépelek valamit, akkor hibaüzenet jelenik meg. Tehát körülbelül ennyi a használata, nagyon egyszerű, nagyon kézenfekvő és jó minőségű adatokat lehet így bevinni. Annyit megcsináljuk ugyanezt még gyorsan a mértékegységekre. Listát választunk. Egyenlő mértékegység, illetve a termékcsoportra. Termékcsoport. Ez a kis fülecske csak ez első cellán, első sorban látszik egyelőre. Ha másolom a cellát, akkor ezt a tulajdonságot is viszi magával. Úgy tudom ellenőrizni, hogy ha rákattintok, akkor megjelenik ez a kis fülecske vagy sem. Gyakorlatilag azt szoktam tenni, hasznosnak tartom, hogy azt az
elemet, ahol már nincsen ezek a képletek bejelölve, valamilyen egyszerű színnel mondjuk megjelölöm, akkor ez a munkaterületemnek pillanatnyilag a vége. Egyelőre 20 adatsorra vagyok felkészülve. De hát nyilván, hogyha én ezt a 20-as sort itt tovább másolom lefelé, akkor ez tovább szaporodhat, csak a jelet is akkor helyezzem el a végére, maradjak. Még egy lehetőség van, amivel élni kell. Itt most látszik, hogy ezek nincsenek teljesen betűrendben. Egy hosszabb lista esetén a diót már nehezebb lehet esetleg megtalálni. Türelmetlen ügyfelek nem azt mondják, hogy ez így nem jó. Válasszuk ki az adott terméket és rendezzük le növekvő sorrendben. Ez nem kötelező, de egy hasznos lehetőség. És a mértékegységeket is. Köszönöm a figyelmet!